A rendőrség nevével él vissza egy Európa szerte terjedő számítógépes vírus. A netes kórokozó az egész gépet blokkolja, ráadásul ha nem fizeti be a felhasználó a 25 000 forintos bírságot, akkor több évnyi szabadságvesztéssel fenyegeti a netezőt a vírus, mondván, hogy illegális tartalmat nézett meg vagy töltött le. Sokan elsőre megijednek és fizetnek, a rendőrségnek természetesen semmi köze ehhez. Hogy mit tehet a felhasználó, elmondjuk este 6:30-kor. A rendőrség nevével él vissza egy számítógépes vírus. A program el akarja hitetni a felhasználóval, hogy illegális zenét, filmet töltött le vagy nézett meg, ezért börtönbe zárják, ha csak nem fizet 25 000 forintot. A vírus szinte egész Európában elterjedt már, és egyelőre nem tudják megfékezni. Ha a köztársasági elnök jelenik meg a számítógép képernyőjén, baj van. Csak forgatásunk idején 2 gépet is hoztak ebbe a szervizbe, hogy szabadítsák meg a rendőrségi vírustól. A vírus ellen szinte lehetetlen védekezni. Ezt ne csináljátok, mert akkor vírusos lesz a gép, hát ilyet nem tudunk nagyon mondani. A csalók gyakorlatilag minden logót felhasználtak a megijesztésre. Van itt a Nemzeti Nyomozó Irodától a magyar rendőrségen át az Interpolig minden. Azt írják, hogy bűncselekményt követett el a felhasználó, mert tiltott zenét, videót, pornográf tartalmat nézett meg vagy töltött fel. A büntető eljárás úgy kerülhető el, ha az ember átutal 25 000 forintot egy nem látható számlaszámra. A vírusban talán az egyik legijesztőbb az, hogy bekapcsolja a számítógép webkameráját is, tehát az ember úgy érzi, mintha belátnának a lakásába. Ráadásul a vírus közli azt is, hogy rögzítették a felhasználó adatait. Volt, aki pont ezért úgy hozta be a gépét, hogy leszikszalagozta a kamerát, hogy őt ne lássák. Általában mennyire ijednek meg az emberek? Hát eléggé. Tehát, hogyha azzal fenyegetik, hogy berúgja az Interpol az ajtót és elviszik börtönbe, de amúgy ezt megváltatja gyorsan 20 000 forinttal, tehát megijednek, ez mindenféleképpen az első reakció, de azért sokan elgondolkodnak, mert igen, csak gyanús, hogy a 20 000 forinttal 5 év börtönt meg lehet váltani, ugye ez nem így szokott működni. És nem csak ez gyanús, hanem a magyartalan mondatok is, mint például a büntető ügy anyagai kerülnek át a bíróságba, vagy az önről szóló teljes információk gyűjtése lesz végezve. A rendőrségen eddig 700 sértett jelentkezett, de valószínűleg ez csak a töredéke azoknak, akiket megtámadott a vírus. Sokan ugyanis, ha például nem tiltott, de felnőtt tartalmat néznek, nem akarják, hogy ezt bárki tudja, inkább fizetnek. A rendőrség nem blokkolja és nem is blokkolhatja senkinek a számítógépét, és ezért kérjük is az állampolgárokat, hogy ne fizessék be a meghatározott összeget, ugyanis ez az összeg a csalókhoz fog kerülni. Spanyolországban egyébként többeket tartóztattak már le az eset miatt. A vírust azonban egyelőre nem sikerült megállítani. A rendőrségi vírusról és az internet további veszélyeiről is többet megtudhatnak az rtlklub.hu/hírek oldalon.